Sziasztok, Tóth Árpád vagyok, egyéni vállalkozó. Körülbelül az Oikosszal 20 évvel ezelőtt ismerkedtem meg. Sajnos abban az időben elég kevés megrendelés volt, de a BV Designnak köszönhetően az utóbbi 4 évben így elég jól belecsöppentünk ebbe a díszítő festésbe, és hát az Oikosznak én azt gondolom, hogy tehát ennek az anyagnak a piacon nem nagyon van párja, mind felhordásban, mind színtartóságban. Tehát a kivitelezésben szerintem egyeduralkodó, és mi nagyon szeretünk dolgozni. Tehát tényleg csak a képzeletünknek van határa, hogy milyen falat, milyen dekorfalat készítünk. Tehát tulajdonképpen bármilyen díszítő ötlettel bejönnek hozzánk, azt mi megvalósítjuk. Tehát tulajdonképpen egy anyagot több fajta díszítő műveletre lehet használni, tehát nem az van, hogy egy sablonszerű, ami na ezzel csak ezt tudom csinálni, hanem rengeteg sok lehetőség van, tehát tulajdonképpen tényleg csak a képzeletünknek van határa, hogy milyen felületet hordunk föl. Rengeteg anyagot kipróbáltam már díszítő festés gyanánt, de ennek a festéknek tehát nem véletlenül van több év garancia rá, színtartóságban, mindenben, mert nagyon könnyű és jó vele dolgozni. Mivel az összes anyag szinte vízbázisú, tehát ezért nem büdös, nem kell vízzel elmossuk a szerszámokat, nem hagy foltot, gyönyörű szép felületeket lehet vele végezni. Nekem a személyes kedvencem egyébként az Ottocento. Gyors, gyönyörű szép felület, tulajdonképpen ilyen selyemfalat csinálunk vele, és az az egyik kedvencem, de bármelyik anyagukkal szívesen dolgozom.